Az offroad világában megtalálhatók azok a terepjárók, amik kifejezetten oda lettek építve. Vannak olyanok, amiket lecsupaszíthatunk, kisebb, könnyebb gépek, amikkel akár egy szűk erdőben is cirkálhatunk. Viszont, hogyha az 1000 mesterre van szükség, ami az aszfalton és terepen is megállja a helyét, van egy javaslatom. A Ford F-150-es Amerika legsikeresebb pick-upja, és ez a Raptor, annak a legkomolyabbik verziója. Az egész autó át lett alakítva annak érdekében, gyárilag, hogy a legrosszabb körülmények között is megállja a helyét. Körben ki van szélesítve az egész, nyílások találhatóak az első sárvédőn, illetve a motorháztetőn, és egy sima F-szériás Fordhoz képest kidobtak minden krómot, ami elől, hátul, oldalt található egy ilyennél, és lecserélték matt feketére, ami sokkal könnyebben tisztítható is, és karcálóbb is. A két első sárvédő, illetve a motorháztető kompozitból van, így hogyha bármilyen ütközés vagy koccanás történne terepen, biztonságosabb is, illetve költséghatékonyabb cserélni. A nagy Ford logó felett van 3 darab ilyen narancsárga LED fényünk. Amerikában van egy ilyen szabály, hogyha egy autó szélessége meghaladja a 80 colt, azaz 2 métert, akkor az már haszonjárműnek számít, és különböztető jelzést, ilyen narancsárga pöttyöket szoktak általában kamionokra rakni. És a sima F-150-es direkt úgy van megcsinálva, hogy 79,9 coll, viszont a Raptornak a szélesített sárvédőivel, illetve kerékdobjával már átlépték ezt a határt, úgyhogy kötelező volt különböztető jelzést tenni rá. A hűtőrács mögött aktív lamellák is vannak, amik a motor hőmérsékletéhez igazodva kinyílnak vagy bezárnak, attól függ, hogy több hideg levegőre van szükség, vagy kevesebbre. A csomagtartó ajtaján lévő nagy Ford logó egy opció része, itt eredetileg az ovális Ford logó található, viszont ez jobban illik az összképhez, hiszen ugyanúgy krómmentes és matt fekete. A féklámpákban van építve a holtérfigyelő radar. Ez ugye jelez nekünk a visszapillantó tükrökön, hogyha sávváltáskor van mellettünk valaki, de ezekre még visszatérünk később. A csomagtérajtót itt természetesen manuálisan is nyithatjuk, vagy akár a kulcs megnyomásával is. Ilyen szép lassan leereszkedik. És látjuk, hogy még most is a derek amíg ér, tehát hogyha valamit tegyük fel, pakolnunk kell belülre a legvégébe, vagy ki kell hoznunk, akkor eléggé macerás itt felmászni. Úgyhogy a Ford gondolt erre is. Itt, ha ezt a gombot megnyomjuk, és kihúzzuk, akkor van egy ilyen lépcsőnk, amivel ugye könnyebb fellemászkálni, de még mindig egy kicsit bizonytalan. Úgyhogy egy ilyenbe is segítettek, hogy egy beépített korlát is van. Ezzel meg aztán már tényleg könnyű felfelé, lefelé mászkálni, és amilyen könnyű volt kiszedni, olyan könnyű el is pakolni. És készen is vagyunk. A csomagtartó belsejét többféle anyaggal is lehetett kérni. Ennek ilyen kemény, tapadós anyaggal van a felülete borítva, szinte olyan, mint a csiszolópapír. A platójára amúgy elfér több crossmotor is, vagy akár 20 zsák cement, és nem viccelek, mert a terhelhetősége az közel 545 kg, úgyhogy valószínűleg tényleg elbírná. Belül 4 lekötési pont is van, illetve a két oldalt LED fény is található, amit itt bekapcsoltunk, vagy akár a vezetőüléstől is. És hogyha már LED-ről van szó, az autó külsején sokkal több LED fény található a megszokottnál. Vannak olyanok, amik csak a szabályok betartása véget kerültek az autóra, de olyanok is, amik kifejezetten azért, hogyha egy mondjuk építkezésen vagyunk, vagy egy sötét erdőben, akkor a közvetlen környezetünk meg legyen világítva. A Raptornak az alapfelnéjei ennél sokkal utcaisabb stílust adnak, ez viszont az opcionális kovácsolt alumínium felni, ami beadlock kompatibilis. Ez a beadlock nagyon leegyszerűsítve egy fémgyűrű, amit ha rácsavarozunk a felnire, sokkal szorosabb lesz a kontakt a gumi és a felni között, ezáltal ha offroadozni megyünk, alacsonyabb guminyomásnál nem kell azon aggódnunk, hogy véletlenül lecsúszik a gumi. A hatalmas 315/70-es gumik mögött látjuk a Fox lengéscsillapítókat,
amik hozzájárulnak ahhoz, hogy az autónak több mint 30 cm a rugóútja. Az F-150-ből kétfajta méret létezik, a Supercab, aminek kb. Fele ekkora a hátsó ajtaja, illetve nincs is rajta kilincs, ez pedig a Super Crew, aminek normál méretű hátsó ajtaja is vannak. Igazából különbség nagyon nincs max a utazási kényelemben, hiszen ebben akár 3 felnőtt is elfér kényelmesen hátul. A Supercabben viszont egy az, hogy ki kell nyitni az első ajtót, hogy be tudjanak szállni, másrészt egy kicsit szűkebb is belül hátul a hely. És még egy hasznos dolog, mielőtt beszállnánk, a vezető oldali ajtón van pár számunk, ezeket be tudjuk programozni olyan kombinációvá, amilyenre szeretnénk. Utána tegyük fel, elmegyünk futni, vagy csobbanunk valahol egyet, olyan helyre megyünk, ahova nem tudjuk a zsebünkbe berakni a kulcsunkat. A kulcsot benne hagyjuk a kocsiba, 2 gomb megnyomásával lezárjuk az autót, ha pedig visszajöttünk, akkor pedig a számkombinációnkkal be tudunk jutni újra. A Raptor belseje folytatja a külső design elvet, miszerint minden széles, szögletes, de ugyanakkor funkciókkal teli. Beszálláskor a küszöbön üdvözöl minket egy Ford Performance felirat, illetve az üléseken a Raptor logó. A műszerfal felső része ilyen bőrhatású anyaggal van bevonva, középen van egy ilyen tárolónk, ahova pakolhatunk kisebb dolgokat, rajta a Bang & Olufsen logóval. A mennyezeten van pár kapcsolónk, AUX 1-től 6-ig feliratozva. Ezeket kifejezetten azért rakták ide, hogyha valaki utólagosan szeretne egy lámpasort előre-hátra, akár egy csörlőt az első lökhárítóba, akkor azt egyenesen ide be lehet kötni, és könnyen hozzáférve ki be lehet kapcsolni őket, anélkül, hogy új lyukokat kellene furogatni a műszerfalba a kapcsolók miatt. És talán megtaláltam az egyetlen dolgot ezen az autón, ami kicsi, az a kesztyűtartó. Ugye 2 szintre van osztva, egyik se túl nagy, talán hogyha egybe lenne hozva, akkor úgy ilyen jó mérete lenne, de így egy kicsit kicsi, még a saját kézikönyve se fér bele. Viszont ez nem akkora probléma, mert a könyöklőbe akkora hely van, hogy konkrétan szerintem egy kisebb bukós is, is elfér benne. Van egy ilyen kis kivehető tálcánk is, a legaljában még egy szivargyújtónk is van pluszban, ceruzákat is be tudunk ide rögzíteni, vagy tollakat, úgyhogy szerintem kompenzálva van úgymond a kesztyűtartónak a nagysága. A pohártartókon és a váltókapcsolón túl találjuk a klímavezérlést, felette a rádióval, illetve van egy ilyen nagyobb kijelzőnk. A Fordnak a szoftvere amúgy én most használom először, de teljesen egyértelmű és könnyű használni. Szerintem ezzel senkinek nem lesz problémája, illetve Apple CarPlay és Android Auto is elérhető rajta, úgyhogy szerintem mindenki megtalálja azt, ami neki tetszik. A rádió jobb oldalán van még egy szivargyújtós csatlakozónk, egy rendes fali csatlakozóval együtt. A bal oldalán pedig egy tekerünk van, ahol ki tudjuk választani a meghajtást, hogy hátsó kerekes legyen, vagy összkerekes legyen, illetve egy gombnyomásával tudjuk nyitni, zárni a diffit. És ami alatta van, az még érdekesebb, van egy ilyen tekerünk, amire az van írva, hogy Trailer Backup. A Ford Raptor képes megjegyezni a komputerében akár 10 trailert is. Ez úgy működik, hogy járt hozzá egy ilyen fekete-fehér kockás matrica, ezt fel kell ragasztanunk, ahova írja a instrukció, utána berakjuk rükvercbe az autót, és a tolatókamera felismeri ezt a matricát a trailerünkön, és miután rácsatlakoztunk a trailerünkre, pár mérést végezni kell hátul, hogy milyen távolságra van, illetve hogy mekkora a trailerünk, ezeket az adatokat be tudjuk vinni a komputerbe, utána ezt lementi. És amikor legközelebb mondjuk egy lószállítóra akarunk csatlakozni, akkor kiválasztjuk a menünkbe, amit lementettünk lószállító néven, trailert, berakjuk rükvercbe az autót, és segít oda tolatni, hogy könnyebben rá tudjunk csatlakozni. És miután elhúztuk a trailerünket oda, ahova szerettük volna, tegyük fel, be kell tolatni valahova vele. Megnyomjuk a Trailer Backupot, a kijelzőn megjelenik a tolatókamera, rajta a trailerünkkel persze, és elengedhetjük a kormányt, csak a tekerővel arra tekerjük, amerre szeretnénk, hogy a trailerünk menjen. Tehát ilyenkor a kormányt teljesen el kell felejteni, nekünk csak a gázadással, illetve a tekeréssel kell foglalkoznunk, hogy merre szeretnénk, hogy menjen, és a többit elintézi az autó. Ez nagyon hasznos funkció tud lenni, hiszen aki már húzott utánfutót vagy bármilyen trélert, az tudja, hogy össze-vissza kell tekergetni, hogy ne csukoljon össze, oda menjen, ahova szeretnénk. Ez az autó viszont leveszi ezt a terhet a vállunkról, és csak konkrétan oda nézünk a kamerára, és arra tekerjük, amerre szeretnénk, hogy menjen. Viszont tegyük fel egy másik szituációban, sík egyenesen kell betolatnunk a trélerünkkel valahova. Ebben is segít ez a funkció,
hiszen be lehet állítani, hogy ha egyenesen akarunk tolatni vele, akkor megjelenik egy kormány ikon, azt jelezve, hogy merre kell tekernünk éppen a kormányt ahhoz, hogy az autó és a trélerünk egyenesen hátrafele menjen. Úgyhogy ez a funkció tényleg nagyon hasznos tud lenni azoknak, akik gyakran húznak utánfutó trélert vagy bármi mást. Még nekem is nagyon tetszik, aki szinte sose szokott ilyesmit csinálni. Ugye mondtam, hogy visszatérünk a féklámpákban elhelyezett radarokra is. A Raptor jelez, hogyha sávot váltanánk és valaki lenne mellettünk, akkor pittyog, illetve fényjelzéssel is a visszapillantó tükörben mutatja nekünk, hogy valaki van a holterünkben. Viszont ezt a funkciót nem csak akkor tudjuk használni, amikor önmagában az autót vezetjük, hanem akkor is, amikor a trélerünket húzzuk, amit ugye lementettünk, és tudja az autó, hogy milyen távolságra van az autótól, milyen hosszú, milyen magas, és a féklámpában elhelyezett radarok továbbvetítik a képet, és egészen a trélerünk holterét is figyelni fogja, úgyhogy ha húzunk éppen valamit és indexelünk, akkor nem csak az autót figyeli, hanem ami mögötte van, a trélerünk holterét is. A kormány egyébként tökéletesen megmutatja, hogy milyen autóban is ülünk, hiszen egy nagy Ford pickup kormányról van szó, mégis agresszív markolata van, perforált bőrrel, egy piros csík 12 óránál, illetve fényváltó kapcsolók mögötte, úgyhogy egy kicsit utalgat a sportosságra. A fordulatszám és a sebességmérő két oldalt analóg, középen pedig van egy konfigurálható kijelzőnk, amin nagyon sok hasznos infót meg tudunk jeleníteni. Ezek közül kiemelném a Raptor státusz menüpontot, ahol meg tudjuk jeleníteni a jelenlegi vezetési módunkat, hogy milyen szögben dől az autó jobbra, balra, előre, hátra, milyen fokban van kitekerve a kormány. Ezek mind hasznos információk tudnak lenni offroadozás közben. A kormányon kiválaszthatunk többféle vezetési módot is, többek közt normál, sport, nedves, de a legkülönlegesebb az a Baja mód. A Baja 1000 egy évente megrendezett sivatagi verseny Mexikóban, ahol a versenyzőknek több mint 1600 kilométert kell egy huzamban levinniük, és ezt a versenyt természetesen a Ford a Raptornak még ennél is extrémebb verziójával többször is megnyerte. Erre büszkék is, ezért a Raptor kapott egy ilyen módot is. Ebben a módban a kipörgésgátló és a diffizár ki lesznek kapcsolva, illetve a sebességek is sokkal hosszabb ideig lesznek kitartva. De ami a legkülönlegesebb ebben a módban, az az, hogy ha elengedjük menet közben a gázpedált, a turbók még 3 másodpercig forogni fognak annak érdekében, hogy a következő gázfröccsnél egyből erőt kapjon a motor. Hozzátenném, hogy az ilyen anti-lag system általában az épített rallyautókba szokott előfordulni, ebbe pedig gyárilag benne van. A Ford Raptornak ez a generációja egy motorral volt kapható, az pedig a 3500 köbcentis Iker turbós V6, majdnem 700 Nm-rel. Ennek a hatalmas motornak semmi probléma szinte bármit húzni, és haladni is tud, amikor kell. A legelső dolog, ami feltűnő, az a magasság, hogy milyen magasan ülünk. Olyan, mint egy furgon konkrétan. Volt egy olyan utcaszakasz, ahol már előre aggódtam, hogy ott szokott lenni egy nagy bokor a kereszteződésbe, hogy én ezzel a nagy autóval hogy fogok én onnan kijutni. De hát odaértem, és konkrétan átláttam a bokor felett, olyan magasan ülök. Ugye rajta vannak ezek a nagy foxrugók, hatalmas gumik. Azt hinné az ember, hogy ilyenkor nem érzel semmit, tehát ilyen bármin át tudsz menni, és meg se érzed. Hát ez nem így van, ugyanúgy megérzem mindent, viszont nem kell aggódni. Ez nagy különbség van a kettő között, nem ezért került rá ez a sok extra, hogy az aszfalt hibáit ezt kisimítsa, ez inkább azért, hogyha valaki a sivatagba ugrat vele egyet, akkor azt túlélje az autó. Egyébként így mindennapi kényelem szempontjából az ülések nagyon kényelmesek, vannak hűtött üléseink, tehát ilyen ventilátor van benne, ilyet még nem is tapasztaltam, de nagyon jó. A hangszigetelés is szuper, tehát nagyon csend van idebent. Egyedül tényleg a turbó szokott hallatszódni, a motor szokott hallatszódni, ami nekem tetszik. Az előző Raptornak V8-a volt, és amikor kijött ez a második generáció, sokan panaszkodtak, hogy az persze jobb hangú volt, de én nem panaszkodok, nekem nagyon tetszik. És meg is indult, tehát nagyon durva, hogy azt hinné az ember 2500 kg, nagyjából egy kicsit több az autó, és azt hinné az ember ránézésre, hogy oké, nagy motor, de nagy a súlya is, de megindult, tehát elképesztő. És ott a hang, és ott van minden, tehát nagyon nagy élmény. Tehát el sem tudom képzelni, ez milyen lehet egy sivatagban, nagy homok dombokon ezzel ugratni, elképesztő.
mert ezzel végigvitték a Baja ezret, és ugye van ebből a versenyverzió, de egy gyárival is végigvitték, amin csak tényleg kicsi változtatások voltak, hogy magasítottak rajta, ilyen szabálynak megfelelés konkrétan, hogy az üzemanyag tartály az a platón is volt, és ezek mellett ugyanúgy megállja a helyét az utcán is. Ugye ez nem hátrány, hogy ekkorák a gumik a kényelem szempontjából, a ülések, a hangszigetelés, nagyon sok minden összeadódik azzal, hogy majdnem egy ilyen luxus SUV érzést ad, amellett, hogy egy ilyen sportkormányt fogok, meg karbonmintás beltérben ülök. Tehát tényleg tele van ilyen funkciókkal, hogyha ez kell, akkor utcán nyugodtan vezethetjük, gond nélkül, de hogyha kell, átrakjuk Baja módba, sportmódba a kormányt, és akkor csapathatjuk földúton. Ez az autó tényleg egy ilyen ezermester, mindent meg lehet vele csinálni. Egy dolog van, ami nem tetszik benne, és azzal nem is nagyon lehet semmit csinálni, az a parkolás. És nem azzal, hogy nehéz vele parkolni, mert hogy hú nagy, vagy tehát navigálni, hanem inkább azzal van baj, hogy a magyarországi felfestett vonalak, azok kisebbek, mint nem lehet beparkolni normálisan sok helyre. Itt van egy gomb, amivel így fel lehet hozni a kamerarendszert, ez hatalmas segítséget nyújt a parkolásnál, persze a radarokkal együtt, de egyszerűen a parkolási felrajzolt csíkokon nem tudunk változtatni. És ez az egyetlen probléma az amerikai F-150-essel, hogy európai úton nem elég nagyok a parkolók, illetve az utak hozzá. Ami nagyon furcsa, hogy tényleg egy nagy pick-upban ülünk, de mégis egy sportkormányt fogok, és tudom, hogy ha kell, akkor 5,3 másodperc alatt gyorsul 100-ra. Tehát elképesztő, amit a Ford itt összehozott, és az egész autóban az a legjobb, hogy minden, amiről ma beszéltünk, ez mind gyárilag benne van. Tehát nem kellett ezt csupaszítani, felépíteni és mindenféle funkcióval telerakni, hanem az ember bemegy a szalomba és tud venni egy ilyen gépet, ami nagyon komoly. Én nem számítottam rá tényleg, hogy ez az autó ennyire megtetszen, de ez az autó, ez nagyon komoly. Mondhatni megmart. Sose voltam rajongója a pick-upoknak. Sőt, hogyha egy ehhez hasonló szélesített gépet megláttam az utcán, akkor valószínűleg azt gondoltam magamba, hogy minek. De ennek az autónak a megismerése után rájöttem, hogy mindenféle embernek, mindenféle autónak is megvan a helye. És attól még, mert nekem nincs szükségem rally lengéscsillapítókra, vagy nem vontatok minden nap valamit, attól még van olyan ember, aki igen. És téged meggyőzött a Raptor? Ha igen, egy lájkkal jelez felém. Nagyon köszönöm a figyelmedet, a következő autónál, ami már valószínűleg nem Dino méretű lesz, találkozunk.